kimaradt egy a politikusok felől elszámoltatása? Arról beszéltem már. Ja, jó, tehát, mert hogy külön nem. Jó, oké. Két civil szervezet jött ide, az Otthonvédelmi Tanácsot Katén képviselték, én pedig a Magyarok Szövetségét, egy nagy létszámmal. Ők konkrét pontokat kértek, hogy a pártok nézzék meg, én pedig két rendszert kértem, hogy a pártok nézzék meg és válaszoljanak rá. Tehát most jött el annak az ideje, mert úgy látszom, itt valami félreértés volt, hisz értem választ kaptam, hogy az esküdszék az virimmese. Na most, ha én magánemberként jövök ide, azonnal utána el is mentem volna. Mindegy, hogy kinek mi a vélemény erről. De én azt a 270 ezer embert képviselem, aki szívdobogva várja, mi lesz a jövője. És én azt magyaráztam az elején, hogy a jelenlegi bírói rendszert el kell vetni úgy, ahogy van, mert az egyik oldalon azok a bírók vannak, akiket meg lehet vesztegetni, meg a másik oldalon meg azok a jogászok vannak, akik a jogászszövetség tagjai. A jogászszövetség elnöke a bankszövetségnek a jogásza. Az összes jogász, aki ebben benne van, hogy erre egy példát mondjak, hogy értsétek. Nálunk az éves évzáron, az MSZ-nél odaállt előre egy jogász, és elkezdte tanítani az erkölcsöt. És ő nem tudta, hogy én bejövök. Bejöttem a terembe, és épp az erkölcs kellős közepén mondta a jövőt, hogy hogyan kell a magyar embereknek előbb magukat erkölcsössé tenni. Na most nekem meg a táskámban ott volt egy papír, ugyanis ugyanez a jogászhoz elvittem én az egyik adósságos emberemet, és az a jogász 20 ezer forint per órabéres szerződést kötött vele. Tehát a táskámban ott volt a szerződés erről, hogy 20 ezer forint per órabér, az illető meg beszélt az erkölcsről. Na, amikor meglátott engem, akkor gyorsan befejezte az előadást, eljártam, nem mondtam azt neki, nem nevesítettem őt, csak elmondtam, hogy a személyes példamutatás nélkül bárki bármit harsog, vagy kiabál, semmit nem ér. Tehát ha nekem valaki azt mondja, hogy oké, most már induljunk el gőzerővel, és a puskára tűzzük rá a szuronyt, akkor az engem érdekel, hogy majd előttem fog menni, mellettem, vagy mögöttem. Tehát így értsétek az előző hozzászólásomat. Na most visszatérve erre, tehát ki kell egészítenem azt, hogy az elején mondtam az esküdszékről, mert szeretném, hogyha a pártok ezen az egy mondaton kívül válaszokat adnának, hogy hajlandók ezt képviselni, vagy nem. Az esküdszéknek a másik oldala, ami az egész országot érinti, a kiskorúsítás. Na most ezt a kiskorúsítást a jogászok csinálták meg. A jogász réteg csinálta meg. A jogász réteg a jogrendeletekkel elérte, hogy a devizahiteles perekben is a kiskorúsítás létezik. Ugyanis a tisztességtelenséggel egy bankot megtámadok, akkor nem mehetek el csak a fővárosi törvényszékre, és ott a kapun nem engednek be, ha nincs jogász végzettségem, vagy nincs mellettem egy jogász. Magyarán. Az állam arra kényszeríti a szövetségeseivel, mert a bíróság a szövetségese, a jogász szövetség a szövetségese, és ezek a jogászemberek ebből élnek belőlünk. Tehát egyik oldalon kirabolnak minket a bankok, a másik oldalon meg vinnünk kell a jogász, aki ugye nem ingyen dolgozik, abból valahogy meg akar élni. Ez természetes dolog, hogy mindenki valamiben meg akar élni. Tehát azért kezdtem el az elején, ha a rendszert nem változtatjuk meg, bárki lehet itt az egyik oldalon, meg bárki lehet a másik oldalon, a devizahiteleseknek az igazságot senki nem fogja odaítélni. Tehát ha a rendszer változást kérem én, hogy a pártok legyenek szívesek, mondják el, ez az esküdszéki rendszer, a háttérhatalom azért nem tud az Egyesült Államokban olyan gyorsan előre haladni, mert pont ez van neki útban. Tehát ott az esküdszéki rendszert használják, további előnyeit nem akarom ennek mondani. A másik dolog pedig, amire választ kérnék, az, hogy az egyik irányban van egy állam, ami beszívja azoktól az emberektől az összes megtermelt, társam által megtermelt értéket, és odaadja az állam szolgálatában álló embereknek. Na most én nagyon jól értem azt, nekem nem kell senkinek megmagyarázni, hogy ez ellen tiltakoznak a mostani kis pártok is, hogy az állam valamilyen fokon le legyen építve, mert hisz ők is hatalmat akarnak, mi a francia akarnának különben bejutni. Tehát én ezt értem. De azért meg kell gondolniuk, hogy mi a vége ennek. Tehát ha egy kicsit gondolkodnak, rájönnek, hogy ha a döntések ott születnek az emberek körül, akkor azért az hosszú távon mégiscsak egy másik társadalmat eredményez. Tehát magyarán nem az emberektől elvinni kell a döntéseket, hanem visszahozni. Ezért kezdtem én azzal, hogy milyen anyagi hasznot jelentene, ha a megyei önkormányzatok szövetsége lenne ez az ország, és nem egy állam. Tehát az állam funkcióit le kellene teljesen soványítani.
arra két-három funkcióra, ami az állam tulajdona. Ugye mi az állam tulajdona? Védje meg az államot, tehát legyen honvédsége, mi még, legyen diplomáciája. Tehát egy nádor egyedül is ezt el tudná végezni, gyakorlatilag mindenféle tízezres állami apparátus nélkül. Köszönöm szépen, én azért tettem még mellé ezeket az ismereteket, hogy az a kérésem, hogy a pártok őszintén mondják meg, hajlandók-e az esküdtséget, egy választ kaptam, az illető az egyik párt tagja. Tehát onnan attól a párt, nem kérek más véleményt. Tehát hajlandók-e az esküdtséget támogatni a civil szférának ezt a kívánságát, és hajlandók-e azt támogatni, hogy építsük le, amennyire lehet az államot, és adjuk oda a végrehajtó és a bírói hatalmat, ahogy régen volt 500 éven keresztül Magyarországon, adjuk oda vissza a vármegyéknek, azaz a megyéknek, hogy ők tudjanak költeni az emberek pénzéről is. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ehhez hozzászólás? Nem veszek szemét. Egy pillanat. Nem fogok beszélni. Ehhez pár szinten valaki szeretne? Nem pár szinten. Na, mármint ehhez hozzászól. Szakmai szinten. Na. Szakmai szinten. Akkor Zoli, aztán... Hát először is. Te és te. Először is. Bocsadat kérek, amikor azt mondtam a Vímesre, a esküdtségre, de egy-két szakmai dolgot tud ezt szeretnénk menni. Valóban létezik esküdtség az Egyesült Államokban, de majdnem kizárólag büntetőügyekben van esküdtség. Polgári ügyekben nem létezik esküdtség, sem Angliában, sem az Egyesült Államokban. Az Egyesült Államok és az angol esküdtségrendszer és az Egyesült Államok és az angol szász jogrendszer attól más, mint az európai magyar jogrendszer, hogy az angol szász jogrendszer a precedens jogot ismeri, azaz a 500 évvel ezelőtt a Sir James és a Miss Rose pereskedett, és ugyanilyen tényállású per van, és az ügyvéd van olyan okos, előhúzza, akkor nem kell a gyűlölet dönteni, hanem kötelező azt szerint a döntés szerint dönteni. Magyarország a kontinentális jogrendszerben épül föl, ahol az esküdtségi rendszert ismerik valóban az Európában is, de csak a büntetőeljárásban is korlátozott. Magyarország az esküdtségi rendszert úgy alkalmazza, hogy a nagyobb súlyú büntetőügyekben két népi ülnök vagy öt tagú bírói tanács ítélkezik, ezzel kombinálja az esküdtségi rendszert. Ez a fajta esküdtségi bíráskodás, amiről a előttem lévő szólt, és nem akartam megbántani, a magyar jogrendszertől idegen. Ahhoz a magyar jogrendszert meg kell változtatni, hogy ez működjön, kívánunk, hogy működjön. A vármegye rendszer meg, amit mondtunk, ez sem működik, mert az Európai Unióban belülben vagyunk, akkor ez sem biztos, hogy ez működhet, de működjön. Én azt mondom, hogy ezekhez nem lehet olyan szinten reményeket fűzni. Azt már úgy tudom, hogy az a Fidesz rendszer is próbálta, hogy a büntetőbíráskodásban esküdtségi rendszer kerüljön bevezetésre, amely ténylegesen igazságosabbá tenni a büntetések kiszabását, de ez a módszer alatt. Tehát az esküdtségi rendszert én is támogatom jogilag, ha a büntetőbíráságban fog kerülni, de a polgári perekben, mint a devizites perekben, mert külön jogi szakértelem van szükség, nem bűnösségről van szó, de laikus elem nem tud dönteni. A esküdtségnek az volt a lényege, hogy a laikus elemet vonja be a bíróság a bíráskodásba is ez, főleg a bűnösség kérdésében ítélhető meg, a polgári perekben ez nem lesz alkalmazható. Köszönöm. Hölgyeim és uraim! Itt a végére néha volt olyan érzésem, hogy süketek és vakok párbeszéde folyik, de április 6-a után tökéletesen egyetértek, el kell kezdeni mindenféle jogi, mindenféle törvényes eszközzel harcolni, mert nem lesz megoldva a probléma. A magyar gazdaság addig nem fog fejlődni, még nyomasztja a devizahitel és az adósság. És ebbe a forint lehet unortodoxan bármit bevezetni, nincs vásárolni. Ezért mondtam, hogy bérreform is kell, mert most lehet csökkenteni a rezsit, de választások után azt mondom, hogy összeomlik a költségvet és vissza fogom emelni. A bérből ki lehet fizetni. Másik. Mi azt mondtuk, Józsi itt az egyik szakértőnk, hogy azokat a devizahiteleseket képviseljük, aki fizetni akar. Itt mindenki fizetni akar. Mi általunk képviselt emberek nem eldorbézolták a pénzt, lakást vettek,
és itt ugyanúgy a kocsikat, a forint hiteleseket, őket nem érinthetné a válság, mert ugye forintba vették föl. De kérem szépen, ki kell vizsgálni, hogy miért volt jóval drágább a forint hitel, mert Magyarország törvényes fizetőeszköze most már az alaptörvény szerint is a forint, mint a devizahitel. Kettő. A magyar állam igenis megoldotta a devizahitelezés gondját. Nem vagyok örült sem része. Hát mit csináltak a pécsi önkormányzat adósságával? A 90%-a kérem szépen devizában volt. 80%-a svájci frankban, 10% euróban. A képviselőink ennyit tudnak? Felérik a jövőt? A szakértő azt mondta, hogy hiánnyal tervezik a költségvetést. A legyes költstenel magatartás, aki most a parlamentbe készül. Én nem tervezhetem költséggel a Lőrinc család, vagy hiánnyal, mert akkor jön a végrehajtó, és lehet, hogy a gázszámlámért elviszi a lakásomat. Meg a fiamnak is cipő kell, tehát ez. A másik, kérem szépen, ezt ki kell vizsgálni, ezt azonnal. A Veres János a Brüsszelbe készül, aki pénzügyminiszter volt, és megkapta a figyelmeztetést, hogy nagyon nagy baj lesz. A mostani pénzügyminiszter is vastagon érintett benne, meg a mindenkori jegybank elnökök, a SZÁF elnökök, ugye most megszűnt, de akkor is. Kérem szépen, ennek ezt végig kell vinni. Nem kell őket felakasztani, tűnjenek el a közéletből, soha ne kapjanak semmilyen szerepet, és azok a pártok, azok nem demokratikusak, akik megvédik ezeket a címeres gazembereket, üljön az a narancsosba, a szekrűsbe, vagy akár még be, ezt ki kell mondanunk. És ezt nem kérni kell ezentúl, hanem követelni, mert eddig kértük. Április 6-a után befejeztük, mert nem fogja megoldani se ez a dolog. Másik, igenis, a bíróságok. Sajnos a bíróságokat is annyira át vannak politizálva. Magyarországon legendák vannak, hová kell menni, hogy elintézik. Hát 100%-on hoznak egy elsőfokú ítéletet, 100%-on másodfokon megváltoztatják. Kérem szépen, a bírákat is el kell számoltatni, mert 10 éve megy például a Kulcsár per 11 éve, ahol milliárd, 100 milliárdok tűntek el. És én nekem, vagy örüljünk, hogy lesznek olyan bátor emberek, mint a Horváth András ángyát, aki kiálltak. Hát nekem 25 forintos felszólításom van az Apektó, és itt kiderült, hogy 100 meg 1000 milliárdok folynak el. Ha nem igaz, Pécsen itt 10 olyan azonnal, Pécsen 10 olyan dolog van, ahol 100 millió forintnál ezt adják fél évente közre a NAV jelentésébe, és például az Elkotek 700 millióval, a pécsi buszokat elsinkófáló cég is 100 millió forint fölött tartozik a magyar államnak. Én jogkövető legyek, az állam vagy a különböző szervei, meg nem. A gazemberek kérik tőlem, hogy én csináljak jog, vagy mi csináljunk jogkövető magatartást. Arra kérem a parlamentbe ügyek őket, hogy ezen változtassanak, és más lesz, ha bejutnak, és szívből kívánom, hogy jussanak be, mert egy képviselőre már jobban figyel a köz, mint egy civilre. Köszönöm, és sok sikert nekik. De ahhoz ti is kellettek, és meg kell megadni a fizetést. Ott nem fizetünk semmit. Kiraboltak minket, semmit nem fizetünk. Tehát a mondani valóknak az eleje, az már nem érintett a szívemet. Engem meg akarnak ölni a családommal együtt, és még egyezkedjek velük, hogy fizetek neked ennyi helyet, ennyi. Nem szabad. Japai ember, ennyi. Szép pisztolja. És én ma már nem is szóltam többet. Nincs egy kert egyszerre nem tudod elmondani akarni. Nem értik az emberek, hogy miről beszélünk. Mi arról beszélünk, hogy elmondtuk, hogy nem fizetünk semmit. Ha te a másik oldalról beszélsz, már nincs összefogás. Csak akkor tudjuk összeroppantani, ha nem fizetünk semmit, és minden napot ordítunk az ajtajukban. Akkor tudjuk elkerülni a vérengzést, mert ez a cél. De ezt nem tudjuk megoldani 90 napon belül, utána itt az ország égni fog. Ezt fogjátok már föl. És utána már mondják. Hogy egészítsem ki, azt kértem volna tisztelt pár jogászaitól, jó hozzáértőt, hogy mondják már meg, hogy az esküdtszéket közérdekű perekre képesek lennének-e
kitágítani, tehát a büntető perek mellett, mert ha van közérdekű per, abban a pillanatban ez a kérdés eldől, mert a közérdekű perben biztos, hogy a devizahitelesek győznének. Hát ennyit kérek én, hogy a pártok mondják meg, lehetséges-e az esküdtszéket erre kiegni, mert ha igen, akkor tudjuk, hogy mivel megvédeni az embereket. És szeretnék. Akkor, bocsánatot kérek, ha tartsuk a sorrendet, jó, még a Póka Laci volt, aki jelentkezett, és te? És volt még valaki? Most már zárjuk, és összefoglalás. És utána jön az összefoglalás. Csak egyet hadd mondjuk, nem április után kérdezte foglalni, már hogy összefogni, április 6-áig is nagyon-nagyon össze kell fogni, mert utána sokkal nehezebb dolgunk lesz. Igen. Tehát köszönjük, bár ugye nem ehhez a kérdéshez kapcsolódott, én is ezt mondom, hogy már most, sőt eddig is kellett volna együtt mennünk, és természetesen itt nem akarunk fizetni, tehát már sokan bólogathatok, igen, ti még szeretnétek fizetni, akkor valamit nem értetek szerintem ebben. Mi azt képviseljük, hogy mi itt már nem szeretnénk semmit fizetni, mert ki raboltak minket. Misi, ez a 110 ezer ember, aki várja a válaszunkat erre, hogy akarunk-e egy esküdtszéget vagy nem, remélem komolyan nem gondoltad, hogy itt mi most válaszolni tudunk erre neked. Nyilván ahhoz, hogy mondjuk egy ilyen súlyos kérdésben, mint hogy megváltoztassuk-e alapvetően Magyarország bírósági rendszerét, erre nem tehetünk ígéretet, azért sem, mert nem értünk hozzá. Én sem értek hozzá, szerintem a pártvezetőse sem ért hozzá. Nyilván, mivel valódi népképviseletet szeretnénk megvalósítani, így a te véleményed abban az esetben ott fontos lesz, de fontos lesz a Zolié is, és még millió emberé szakembereknek ütköztetni a véleményét, és mondjuk egy ilyen súlyos kérdésben nyilván alapvető, hogy népszavazás legyen, miután mindenki megkapott minden információt minden szakértőtől, akkor egy ilyen súlyos kérdésben csak így lehet szerintem előre jutni ebben az ügyben, mert másképp nem megy. Például, hogy lássad, az ilyen kérdésekben, mint bíróság elnöke, legfőbb ügyész, köztársasági elnök, mi azt támogatjuk, hogy közvetlen szavazással lehessen csak ilyen fontos tisztségekben embereket választani, és onnantól kezdve már is egy kicsit visszakerül az emberekhez ezeknek a súlyos kérdéseknek az eldöntése, és akkor nem politikai lesz a dolog. És hogy az állam beszívja-e, és újra elosztja ezt a pénzt. Ugye azt mondtad, hogy mi mindannyian hatalomra törülünk, ezt én kikérem magamnak, nem hatalomra törünk, hanem szeretnénk valódi képviseletet nyújtani az embereknek. Az teljesen természetes, hogy valakinek a pénzeket el kell osztani, ezért találták ki, hogy ezt letesszük-e alsóbb szintekre, és majd csak egy kisebb összeg jut föntre, ezt megint csak nem tudjuk még eldönteni, hiszen megint Magyarország alapvető berendezkedését kell megváltoztatni, ez nem megy egy ciklusban. De az, hogy 3-4 ciklus múlva nem fog-e ez felvetődni, az egyáltalán nem biztos. Úgyhogy én azt kérem, hogy ezeket az embereket ebben nyugtass meg, hogy törekszünk arra, hogy az ő véleményük oda jusson. De nem tudjuk megígérni, hogy a április 7-én megváltozik Magyarország teljes berendezkedése. És lehet, hogy rosszul fogalmaztam, senkit nem akartam megsérteni. Annyit akarok mondani, hogy ez a berendezkedés politikai. Tehát a pártok, a pártokrácia hatalmat jelent. Tehát ha valamikor azt mondom, hogy természetes, ha egy párt bekerül, hogy ő hatalmat akar, akkor csak azt mondom, ami most van. Tehát a pártokrácia a politikai hatalmú Magyarországot akarja, de ha mi megpróbáljuk átalakítani a politikai Magyarországot gazdasági alapúvá, akkor egyszerűen megoldódik a kérdés, és én csak annyit kértem, hogy támogatnátok-e egy ilyen irányt, egy ilyen utat mind a két dologban. Csak hogy támogatnátok-e. Tudom, hogy nem könnyű dolog ez. Köszönöm. Megkaptad rá a választ? Igen, megkaptam. Köszönöm. Köszönöm. Csak hogy érts, hogy nem megsértődni. Nem, nem sértődtem én meg. Ez a különbség. Az a kérdés, hogy támogatjuk az esküdtszéki rendszer, vagy ezt az utat. Én erre nincs előbb hivatalos álláspontot látnak. Egyébként én közjogra foglalkozom teljesen véletlenül. Én tudok erre válaszolni. Nem támogatjuk. Nem gondolom, azt a kolléga kiválóan elmondta, hogy hogy működik ez a rendszer Magyarországon, és hogy működik angolszász országokban az esküdtszéki rendszer. Nem gondolom, hogy ez megoldást hozna. Azt hiszem, hogy ez nem hozna megoldást Magyarországon. A probléma, higgyétek el, nem azokkal van, nem a bírók személyével van, nem a nincsenek összeesküvésben a bírók a politikusokkal, hanem egy nyomás alatt vannak tartva, zsarolva vannak, sakban vannak tartva, és hogyha ezt sikerül megszüntetni, akkor szabadon és szakértelemmel fognak tudni dönteni. Én azt gondolom, hogy ez a legfontosabb, és ez a cél.
ugyanezt a hatást el lehet érni. Ugyanezt a hatást el lehet érni, és ezek a bírók nem ördögök, hanem sakkban vannak tartva, és zsarolva vannak. Ezt a zsarolási sakkbatartást kell felszabadítani, ezt a politikai irányítást kell levenni az igazságszolgáltatástól, hogy a hatalmunknak szét legyenek választva. Ezt mi szeretnénk kiharcolni, és ezt kell garantálni. Azt, hogy gyökeresen alakítsuk át a magyar közügyi hagyományokat, abba én nem vagyok biztos, hogy az nagyon könnyű lenne, és eredményre vezetne, szerintem az fokozná a káoszt. Azt gondolom, hogy a hatalmi kontrollt kell levenni a bíróságokról, és ez lenne a legfőbb feladat jelenleg. Elnézést, mert ehhez hadd szóljam csak annyit hozzá, hogyha így nézzük, hogy a bírók sakban vannak tartva, tehát nem bűnösök, igenis bűnösök, mert ha így nézzük, az Orbán Viktor is sakban van tartva, neki nem mondhatjuk azt, hogy nem bűnös, mert bűnös. Aki elvállal egy ilyen tisztséget, annak számolnia kell azzal, hogy itt biztos lesznek olyan problémák, ahol nekem el kell tudnom dönteni, hogy bevállalom és csinálom, vagy azt mondom, hogy itt van ez a szint, és ezután nem megyek, és nem leszek bíró. Van más munkahely, el lehet menni oda, ha valaki ezt nem tudja felvállalni. Én úgy gondolom, hogy az a bíró, amelyik sakban van tartva, és emiatt elítél, vagy csinál egy olyan ítéletet, hogy az az ember, aki viszont nem volt bűnös, az igenis ki lehet rakni a lakásából, és el lehet venni az egész élete munkáját, az a, az a bíró igenis bűnös. Világos legyen, az esküdteket, ha lenne egy esküdtszéki rendszer, ugyanis sakban lehetne tartani. Tehát teljesen mindegy, ki az, aki zsarolás alatt áll, és teljesen mindegy, értem én, hogy személyesen vannak olyan bírák, akik nyilván erkölcsileg bűnösnek tekinthetők az alapján, amit te mondtál. De hogyha más kerül oda, ha csak kicseréljük az embereket, nem professzionális bírókra, az még nem garantál megoldást. A megoldás azt jelenti, hogy ha függetleníteni tudjuk, akárki is legyen az, aki a döntést a bíróságon meghozza, legyen az egy szakmai bíró, vagy legyen az egy népbírónök, vagy egy esküt egy másik rendszerben, a lényeg, hogy ő szabadon dönthessen. És ha szabadon dönthet, akkor lehet elvárni, meg felelősségre vonni, és akkor fog szabad döntést hozni. Tehát mindegy, hogy kicseréljük sakkba tartott esküdtekre a sakkba tartott bírákat, azt gondolom, hogy ez önmagában nem fogja megváltoztatni a helyzetet, hanem csak a formát cserélgetjük. Köszönöm szépen. Én a választ megértettem, de nem tudom elfogadni. Rákosi rendszerében is voltak olyan bírók, akik leköszöntek és nem tettek halálos ítéletet. Tehát ez nem így működik. És Magyarországnak a múltjában ugyanolyan hagyomány az esküdtszék, mint a mostani megvesztegetős rendszer. Köszönöm. Bocsánat, a Zoli mond egy szót, és akkor az apukának adjunk szót, mert szegény. Nem, majd az egésznek a legeslegét. Hát szerintem ez lesz a legvégében. Az összefoglalás. Nagyon szeretnék mondani, én akartam odaszolni, de a 4K képviselője kapcsán. És el kell mondanom, nem mondhatok nevet, meg nem mondhatok esetet, a bírák igenis felelősségre vonatok van ebben a rendszerben is. A bírák jogállásról szóló törvény, a korábbi törvény, volt egy másik törvény, most nem teszem, de a bírák esküt tesznek. A bírák esküt tesznek a tisztességes eljárásra, az esküt szövege az a törvényben benne van. A tisztességes eljárás kerete pedig azt jelenti, van egy bíróság etikai tanulmány, hogy a bíró csak is a törvényeknek és csak is annak alá. És az a bíró, annál a bírónál, akinek lehet bizonyítani azt, hogy a törvényeket áthágja, és nem teszi meg azokat a dolgokat, az igenis felelősségre lehet vonni. És a bíró felelősségét nem az anyagi szabályokban lehet, hanem az eljárási szabályban. Amit majd Magyarországon a bírák elkövetnek, mint bűncselekményt, én kimondom nyugodtan, bárkivel szemvállok, azok az eljárási szabályok be nem tartása. Magyarországon a büntetőeljárási törvény és a polgári eljárási törvénynek a szabályát úgy verik keresztbe a bírákon gyakorlat. Tehát a tisztességes eljárásával egyet jelent. A fegyverek egyenlőségének elve. A fegyverek egyenlőségének elvét az Európai Emberi Jogi Egyezmény 6. cikke 3. pont D pontja, aztán C pontja tartalmazza, annyit jelent, hogyha az egyik félnek 10 bizonyítás indítványon összes meghallgatja, bíró a másik félet is köteles, a 10-et meghallgatja. Magyarországon az van, a bírónak szimpatikus valaki, annak engedi, hogy a tanút megidézze 5 tanút, a másiknak nem szimpatikus, mert ő elmüntötte, egy tanút sem engedélye, és ennek nincsenek konzekvenciák. Amíg Magyarországon ennek az eljárásunknak nincsenek konzekvenciája, addig Magyarországon csodatosan fognak születni az igazságtalan ítéletek. Tehát mind a büntető eljárásban, mind a polgárjárásban egyetlen dolgot kell megtenni,
ha én 35 tanút és 36 bizonyítékot akarok felsorolni, amiről köteles legyen azokat meghallgatni. Mert mondjuk az van, hogy a büntetőügyben valaki bevádolnak, hogy ellopott valamit, és van bizonyítéka, az ügyésznek egy bizonyítéka, és a bíró függ az ügyésztől, hogy nehogy fél, az én bizonyítékomat nem hallgatja meg, és gyakorlatilag el van ítélve az ember. Itt van a fő gond. Én úgy gondolom, hogy akkor megbeszéltünk mindent, ha még esetleg valaki úgy gondolja, hogy benne rekedt valami, akkor adja ki, ne menjen haza. De én úgy gondolom, hogy megbeszéltünk mindent. Azon lenne, egy kérdésre lenne, hogy április 6-ig csináljunk meg mindent, amit lehet. Adjuk meg egymásnak az elég. Én szeretek gyakorlatilag gondolkodni. Írjuk össze egy lapra egymásnak a elérhetőségét, nevét, e-mail címet, és igenis fogunk össze, és akinek valami ötlete van, kör e-mailben, akárhogy SOS-be vegyük fel a kapcsolatot, és oldjunk meg dolgokat. Menjünk ki az utcára, robok, bárhogy csináljunk valamit. Én úgy gondolom, április 6-a után sokkal nehezebb dolgunk lesz. Ez az egyik, a másik pedig csak egy válasz, hogy akik most itt pártokat képviselnek, csak tényleg egy szóval mondjátok, láttok-e esélyt arra, hogy az összefogás párt a 4K-val, mint párttal tudtok-e egységet alkotni a választásokra? Igen vagy nem? Erre hadd mondjak valamit. Csak egy válasz. Amit az összefogás párt összes képviselő jelöltje a vezetőjével együtt, ezt nem tárgyal még a 4K-val, addig mit semmilyen nyilatkozatot nem mondtam. Nem azt mondtam, hogy most ez felelőtlenség lenni, hogy bármit mondtam. Ebben is pártagok. Ilyet ne akarjon tőlünk. Mi csak egyszerű pártagok vagyunk. Pártagok. Jó, és arra van-e lehetőség, hogy akkor nem tudjuk fölveszitek a kapcsolatot egymással, és beszéltek erről. A kapcsolatot fölveszik, persze. Tehát arra van? Nyilván. Erre van? Sőt, igényt is tartunk. De főleg, mintha most összeadnánk, megkérném a kezedet, és mondanám, mint a hozzám vissza a feleségünk. Akkor a esélyt is vagyunk. Egészen más dolog, itt az előbb elhangzott olyan a deviza hitelekkel kapcsolatban, nagyon tisztelem a valókat, és hogy nem fizetünk egy politikot sem. Így van. Na most ez... Kérjétes, ne essék. Mi itt tudjuk, hogy miért mondjuk. De ha ti ezt kommunikáljátok kifelé, akkor mindenki ezt fogja csinálni. Én meg fogok. Drága Isten, én miért nem fizetek két éve? Hátra ad! Én meg van másmi. Igaza van! Mert nem így kell elmondani neki, hanem azt kell mondani, hogy gyerekek, mi azért nem fizetünk többet, mert felvettünk 5 milliót, visszafizettünk 10 milliót, dupláját, mint amennyi jár, és te hülye, te fogod megfizetni, hogyha mi még tovább fizetünk. Tehát el kell mondani. Most mi ezt tudjuk, és én tudom, és marhára tisztelem ezt a bandát, hogy azért nem fizetünk meg. De kifelé azt kell kommunikálni, hogy igen, mindenki, te is, amit fölvettél hitelt, mi azt, ami jogilag, és ezen van a hangsúly, ami jogilag jár, azt visszafizetjük. Pontosan. De amit törvénytelenül akarnak elvenni, azt már nem vagyunk hajlandók, és gyertek, és szeretünk érvényt a törvénynek. És innentől kezdve egy fillér sem fizetünk, mert törvényesen nem jár. Mert erre nagyon vigyázzunk, hogyha társaságban vagyunk. A kívülállók között vagyunk, akik nem ismerik ezt a történetet, hogy mit kommunikálunk, mert ez nagyon nem mindegy. Én azt kérem mindenkit, hogy ezt próbáljuk meg így kommunikálni kifelé. Hogy mi a törvénynek akarunk érvényt szeretni. Én gondolom, hogy akkor lezárhatjuk az apukával. De most már hallgassunk meg téged, jó? Mert lehet, hogy még ahhoz... Én egész másról akarok beszélni. Én magáról erről a gyűlésről szeretnék. Jó. Hát most már itt lenne az ideje, hogy a gyűlésről megtudjuk a véleményedet. Én kíváncsi vagyok most már rá. Én úgy gondolom, hogy nem azt kellene eldönteni, hogy teljesen szövetségre lépnek-e a pártok. Össze kell ülni, meg kell beszélni, mi ezt akarjuk. Én azt mondom, hogy egy fillért se fizetünk, én azt mondom, hogy oldjuk meg, hogy hogyan lehet fizetni. Ebben nem értünk egyet. A lakhatáshoz való jog minden embernek járjon. Egyetértünk. Akkor ebben egyetértünk, ebben nem értünk egyet. Amiben egyetértünk, azt képviseljük közösen.
Tehát ne álljon össze a két párt egy pártá, annak nincs értelme. Ne álljon össze szövetségé, hanem beszéljék meg, hogy mik azok, amiket én szeretnék, ha ezzel előállok, mögé mászel. Ezeket kell összehozni, nem pedig összetömörülni. Erről volt szó, hogy... Igen, csak itt én úgy vettem ki, hogy az a kérdés, hogy hajlandók el teljesen összeállni. Nem. Meg kell találni a közösségokat, abban össze kell fogni. Miért? De bizonyos dolgokban így vannak a rába. Miért teljesen elképzelhetetlen az, hogyha... Igazából azt kell egyeztetni, hogy mik a közös pontok, és ezekben kell együtt. Jó, a másik, hogy ez egy nyílt fórum. Pillanat, maradjatok közben! Bocs, elnézést! Olyan türelmesen végignek. Én erről teljesen véletlenül szereztem tudomást két napja a 4K fórumján, ahol hatalmas tömeg volt, ott voltam én, aztán ennyi. Hogy lesz, azt hiszem vasárnap kettőkor, igen, talán kettőkor, iparos ház, kereskedők ház, milyen ház, valamilyen házba lesz. Két órát küzdöttem a neten, amire megtaláltam. Otthonvédelmi tanácsnak az oldalán kim van. Sőt a mi oldalainkon is kim van. Központi oldalon kim van. Itt két szinten lejjebb nem tudták, hogy mi van. Hogy hol van. Tehát két emelettel lejjebb nem tudták megmondani, hogy hova kell jöjjön. Na ezért tehát kell ezt nekünk. Így, ez így nagyon jó, hogy akiket itt meghívtunk egymást, azok idejönnek és megbeszélik, de hogyha ha egy lakossági civil fórum, akkor így hadd tudjon már róla az ember Kati. Valahol. Tehát így elég nehéz volt megtalálni. Sehol. Semmilyen hírportálon ez nem volt föl, hogy én a Patacs Rácváros Egyesület akármi hollapján néztem. Kati, hagyj beszélni. Hadd javasoljam neked az otthonvédelmi tanács oldalát, látom, hogy ott minden fent van, ami bárhol elhangzik. Arról mindig felrakunk videós, bármilyen tudósítást, és a programok is mindig ott vannak előrevetítve. Nyugodtan látogassad el az összes civil összefogással készült programot, amit csak mi szervezünk, vagy tudunk róla, az mind ott van. Sőt, kérjük, hogy ezt terjeszd az ismeretségi körödbe is, és akkor eljut egy csomó emberhez. Alvérendben lakom, tudom fizetni, nincs devizahitelem, nincs ilyen problémám. Én nem nézem meg az otthonvédelmi tanács oldalát. Viszont az alkotmány, meg az egyéb problémák, azok érintenek. Szerintem. Emiatt eljövök ide. Nem azt várom, hogy ti csináljatok valamit, hanem én látom, hogy ez probléma, hogy nincsen normálisan meghirdetve. Nincs otthonvédelmi tanács, ez egy olyan civil összefogás, amiben vannak civil csoportok, és rengeteg egyedülálló civil ember. Nem csak az evizahiteles problémákkal foglalkozunk, hanem rengeteg olyan problémával, ami most Magyarországon szembe jön a civil lakosság. Tehát attól, hogy otthonvédelmi tanács, még nem csak a lakhatási problémákkal. Az otthonokat nem csak az evizahitel miatt kell védeni, hanem rengeteg sok visszásságért. Akkor még azt kérdezem, kérjelek meg, hogy az elmény két percben összefoglalja. Következőről van szó. Jó, csak két percben mindenki. Az összefoglalás hosszabb lesz, a következő tapasztalatban tudom, minden tanácskozás úgy végződik, hogy elszélednek az emberek, és teljes egészében értelmetlen az egész. Itt kell megfogni az egészet. Kérem a 4K képviselőt, tessék üljön oda, jó? Nem azért most uralkodom, de így kell megcsinálni, jó? Na, elmondom önöknek, nem akartam én ebben nagy ügyet csinálni. 98-ban és 60 pártunknak javaslatot, hogy mit mondjanak a föltétel. Következő történet, nem mondom el részleteket, volt amelyiknél kidolgozott javaslatot, elvitte a titkár nője a fiókba, ne tudja meg. A párt megbukott a választáshoz. Nagyon fontos információkat. Nehogy el. Ezért menjünk végig. Egy kis diktatúra, jó? Először is. Arról beszéltünk, és erre nyilatkozni kell, és a magyar társadalom sorsának meghatározó is fölteszik. Véleményetek szerint
április 6-a után tovább folytatjátok a harcot a társadalom gyökeres átalakítása érdekében. Függetlenül attól bekerültek a parlamentbe, vagy nem. Erre kérünk határozott választ. Igen. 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 Tessék jegyzőkönyvbe írni. Jó? Hol vagy? Itt vagyok. Itt vagyok. Nagyon fontos üzenet, igaz? Mert nagyon nagy baj van a társadalom. Következő. A társadalomnak a nagyon fontos sarokszámokról, veszteségszámokról adtok-e információt? Nem csak azt, hogy én hogyan oldanám meg a falusi munkanélküliséget, nem. Globálisan. Elmondjátok-e azt, hogy a rendszerváltás megbukott. Így jegyezik. A rendszerváltás megbukott. Elmondják. Én ezzel kezdődik. Ezzel kezdődik. Világos, de hogy itt most nyilatkozni kell, hogy a jegyzőkönyvbe bekerülhessen. Nem, hát én fülemnek fontos. Jegyzőkönyv. Következő. A fontos sarokszámokról megemlítitek-e azt, hogy a társadalom 80%-a veszített a rendszerváltás. Igen. Te is. Következő. Mennyit veszített? 6-10 millió forintot. Meg fogjátok említeni. Ez kihagyhatatlan százakilag meg fogom említeni, rákivatkozni. Így van. Ez nagyon fontos. A bukást idéz elő, ha nem mondjátok el. Következő, hogy a lakossági eladósodást előtérbe helyezitek el, a lakossági eladósodást. Tehát nem a munkanélküliséget, mert a munkanélküliség megoldható, mert az kap segélyt esetleg. A lakossági eladósodott emberhez meg megjelenik a végrehajtó, majd következünk is végén. A lakossági eladósodást előtérbe hozzátok-e a pártok közötti vita folyamat? Persze, hogy igen. Jó, rendben. Jó, nem kérdezem, azért mondom, hogy lehetne másról is beszélni, egészségi problémákról, aluliskolázottságról és a többi, hogy ti ezt első helyre teszitek. Fölmerült, ezt már nem én mondtam, a bérreformat, ugye, hogy nincs megfelelő bér, fölemlégetitek el. Bérreformra van szükség. Ebből különben nagyon sokat tanultuk ti is, ha meg tudjátok látni, hogy amit sorban lesz. Na most. Most a lakosság fenyegetettségében a végrehajtás és a behajtók tevékenységét, mint nemaki eseteket említitek-e a széles közvélemény el? Mert ezt sokan nem tudják. Gondolom ilyen. Most a népkámmal szól egy kicsit, mert ők ebben alkottak és napotok tennek. Ide is szól a kérdés. Fölmerült a lakhatási jog. Hogy viszonyultak a lakhatási jognak? Fölvetitek? Igen, ahogy már elmondtam. Erről beszéltünk. Újra kell menni, azt tök nem tudom, amit elmondtam. Aztán. Következő. Ugye a lakosság megoldás. A lakosság teljes eladósodása, hogy beletartozik minden. Forinthitel. Ennek a megoldás rendszerét szorgalmazzák. Nagyszerű. Na most ezzel nem megyünk nagyon végig, mert azt hiszem, ezt átbeszéltük, tudjuk, hogy mit kell ez alatt érteni. Most menjünk az előidőző okokra és egy kicsit másra is, hogy ne szűküljünk be csak a devizahitelesek problémáira, mert itt jobban orientált ez a tanácspont. Parancsolj! Nem vegyük annyit. Gyerekek, a tervek. Az államadósság kérdések követek. Igen. Jó. Na most egy pillanatra, melyik megoldás? Melyik megoldás adik egy pillanat? Hát eltörlés. A teljes eltörlést, vagy a lengyel bolgár példa? Lehet, hogy miért tudtuk válaszolni ezt? Én ellenes nem baj, nem baj. Azért mondom, hogy úgy legyen, hogy ez így nem tudja. Megmondom miért. A teljes elvetés a világon sehol nem sikerült. De onnan indul az alkot. Teljes eltörlés. Azért mondom, csak a tárgyalás. Így van. Amire példa van, arról lehet beszélni. Jó, nem erőködöm. A korrupció gyökeres elszámolása. Tehát a Horváth András kérem ittől kezdve. Fölvetítik. Nem ide tartozik, látszol, de ide tartozik. Fölvetítik. Rengeteg. Annyit anekdótaként az államadósságról engedetek. Magyarország a rendezetlenség miatt annyi többletet fizetett ki, amelyet elengedtek Bulgáriának, amit elengedtek Lengyelországnak, és amennyit átvállalt NDK-tól NSZK. Ez a 10 milliós állam. Többi elengedést mind maga kifizetnek. Tudjátok, micsoda tragédia ez? Azért mondom, a NDK-nál is a vezetőségtől, mert ez nagy probléma. Következő, a multinacionális cégeknek a piaci uralmát fölvetitek el. Föl és meg is fogjuk törni. Igen.
Van már rá kivolgozott a technika. Nem indikálom magamnak a jogot, hogy én mindenről beszéljek, de azért itt fölmerült, ugye a visszahívhatóság az egyértelmű volt, hogy vállaljátok, ugye? Hogy milyen javaslatot is készítettek. Így van, tehát ha milyen háttérre biztosítjátok, ez még... Én személy szerint vállalom, nem tudom, hogy a pártom vállalja. Jó, de abba is maradhatunk a jegyzékmény ügyükben, hogy kerülhet bele, hogy tárgyaltok a konkrét megoldásával. Nektek van egy konkrét megoldásokok, de másnak más megoldása van. Csak azért mondom, hogy lehet, hogy helyi bizottság is, amelyik a választó kerületben ellenőrzi. Az is nem a párt, tehát ez nem legyen nyitott. Tehát a visszahívhatóság. Elszámoltatás a képviselőnek, azt hiszem, ugye, hogy hol végzett. Most egy kicsit vártunk, mert ugrás volt, a Misiért nagyon szorgalmazta, és még mindig nem állt össze a kép. A bírói rendszer és körülményeknek a felülvizsgálatát. Foglaljuk így össze. Elfogadjátok, hogy mindenkinek szorgalmazzák. De nagyon jót mondták, zsarolják a bírót, tehát egyfajta körülményteremtés.